moldban kotoráznak a délcek, pamut huszárok, miközben lebegek egy letűnt világ kigent kifent romjain. Figyelem, hogy a patkányok már nem lázadnak, csak mohón habzsolnak és utálnak. A szívükből utálnak minket, magyarokat. Ugyan már, a magyar már a magyart is utálja. A dőzsölés, a habzsolás ruhája már lefoszlani látszik, és amikor már nem lesz tele a bendő, és a paripák helyett az acél lóerők is lassan megrózsásodnak a seggünk alatt, akkor vaj hová fordul a patkányok gyülekezete? Inkább nem kérdem, de vannak tippjeim, és ezt már nem kell végignéznem. Hisz hamarosan kiöntöm mérgem. A mérget, amitől gyorsan felfordulnak, és üveges patkánytekintetek átszellemülnek, majd tiszta, nyugodt látássá dermednek. Szívüket megállítja majd a szérum. Az, amely legjobban rázza, égeti, marcangolja őket. A hűvös, tiszta, megértő szeretet, ami már nincsen. Csak árnyéka a résznek. A szavak ideje már rég lejárt. Repüljünk el innen messze a tetemek párolgó büdös melegének felhajtó erejével. Mert mi is patkánnyá lettünk, gyávák, dőzsölők, kis tudálékos hipokrita antikrisztusok, pogány ősökhöz visszasírdogáló gyászhuszárok. Igen, a nemre. Szépen maradt csendben karjaim, zuhany az ölembe. Zuhanva bámolom a hegyeken reppenő szellemtelen lelkeket. A bezárt mennyek létráján dühöngő ölebeket. A megoldás? A pokolra szállás. Mert legalább ott meleg van. Íg az a tűz, ami már kilobbant azokból, akik még most is hamisan zengenek becsületről, hazáról. Magyarokról. Fogja, Frigyes voltam. Egy szabad filmes.